Но это ваша пинарку, нарку, тики, так, так, куда ты, тики, как качем, я не стремень, марта, бита, как срубит, сак, сак, я срубит, погар, да, блин, чек, чек, чем ты будешь, чек, чек, чем ты будешь, чек, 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 чем ты будешь, чек, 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 чем ты будешь, да, да, вид свит, да, да, вид свит, ма, да, вид свит, ма, да, сит свит, сит свит. Мистер Бомбастик, бомба фантаста, Neba z nich my si zomem srom gacta Východ mám oklaro gorčo ko zachstám Bob s ním da kasla, arku im da achsna Minda, gada mekina Sada mekina, ne tada mekina Arga mekina, bomba arga mekina Da me rekina, tko da me rekina Cap, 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 ti čuaj Ah, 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 daj čipe Bar, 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 daj čite Šic daj čite Csumis laknati, szavaszuszik, a csumisok mindenkit szavaztok. Mi a helyzet? Csumis laknapikkal, szavaz. Is like that. Savas Chanko. No better version, be narco, narco, take it up, tap, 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 Mr. Bombastic, bomba fantasta Koneba z nich my si zomem srom gacta Východ mám oklaro gorčo ko zachstám Bob s ním da kasla, arku im da achsna Minda, gada mekina Sada mekina, ne tada mekina Arga mekina, bomba arga mekina Da me rekina, tko da me rekina Kinduju, kinduju, zvarju tova Čubietame Szavaztok. Csumika! Sziasztok, kollégák! Halló, Józsi! Sziasztok, mi a helyzet? Józsi, itt ülök ki a mexikai szakmadba vagy mibe? Szakmadba? Milyen szakmadba? Milyen szakmadba? Halló! Halló! Milyen szakmadba? Tudjátok a fegyveremet! Várjál! A faszomat már, most már Józsi! Geci! Szerintem rádióba is beszéltem. Szevasz Répa, mi van tájpó?
Szevasz, Gabi! Szépeket, kollégák! Lehet Fancsi felvette a szolgáltató erőszegészséget. Tisztelt! Szia, mi a helyzet? Minden faszasz? Szevasz, Józsi! Mizu! Most hívtam a Gyulit, de olyan furcsa hangja, mintha benne lenne rúgva, meg valami szakhelyzetről beszélt, meg pisztolyról. Iszik az öreg megint? Nem tudom. Nem akarom tudni. De lehet, hogy bajba van. Bajba? Hát kiabált. Gabi, köszönöm szépen a 25-öt! Rádió, valaki tud a Gyuliról valamit? Olyan furcsán viselkedett a telefonba. Ki az a Gyuri? A Magyar György. Ez a kopasz piros ingbét előttem, satú részeg. És hol van? Légy gyorsan meg. Sárga ladába éppen túszt játszik, vagy nem tudom. Mi az, hogy túsz játszik? Na jó, ezt a fajta rádióbeszélgetés most azonnal hogy... be lehet fejezni. Túsz játszik egy sárgalodába. Hol? Azt mondja, túsz játszik egy sárgalodába. Gyere gyorsan! Ennyi. Tehát jól értem, hogy túsz rejtették a Gyulit? Mindenképp. Úristen, merre vannak? Átvenni a rádióforgalmat? Persze. Tudunk haladni? Kollégák, hol kell erősítés? Arkádiusznál megfogtuk az elkövetőket, mindenki életben van. Sérülésmentes akció. Szuper. És Gyuri bácsi merre van? Friss életben van, senki nem sérült meg. De senki nem mondja meg, hogy hol van! Van. Hát az info nem jutott el. Szevasz, Haribó! Szóval jobb az Arkadiusz, nem? Tovább, nagyon is van. Igen, mert nem tudom, hogy... Én nem láttam senkit. Jézusom, a hülye állatta. Esőbe is szágoldozik. Kapjuk el. Szépeket, uram, ki kéne szállni? Mindenképp. Megköveljem. Most felvette. Na, szevasz, Gyuri! Mi a helyzet, Zsózsika? Hát, te veled mi a helyzet? És vagyok a kapitányság előtt. Leszám tervezéről legyen, mint szám, 62-30. És vagyok a Markovban. Mindjárt megyek oda, szia! Parancsolni személy, a személyim, és akkor adom a jogosítványt is természetesen. Smith 98. Szevasz, Szemika! Tényleg? Mi indokolja ezt a nagy gyors hajtást? Sietnek valahol? Vagy? Igen, kifejezetten igen. Na, esőben. Az egy kicsit veszélyes, nem? Hát, ha sofőr van, akkor ne. Hát igen, Gabi, nem rözesen, nem a sofőr lenne, akkor én sem aggódtam volna, de hát azért állítottam meg, mert... Na jó, nem, de... Hát, igen. Azon lenne, hogy vigyázzanak magukra, és legyenek sokkal óvatosabbak. Vitec per, annyira óvatos vagyok.
Na, hát... Látom azért... Látom, ott azért nem esők gumik vannak, szóval... Hát ja. Nem esők gumik. Viszontlátásra. Minden jó. Viszlát. Kutilom, Hunter. Zeng Márko 10-8, szép napot. Szép napot, Márko. Szia, Flaky. Előtt egészséget. És szeretem, Márko. Azt mondta a Gyuli, már ott van a kapitányság előtt. Jó van. Azért megijedtem, amikor beszéltünk vele a telefonban, aztán mondta, hogy baj van. Világos. Szavasz, Error! Úristen, Gyuli, hol vagy? Köszönöm szépen, hogy lennél? Mi történt veled? Elintéztem a túlzámát. Rendben, megijedtem. Jó van, minden. Sima ügy volt, elcsinéltem magamat a túlzámát. Flaky, te jól vagy? Hogy ne lennék jó, persze, hát a Gyuri lehozta az egészet. Á, simán. Remek, szuper. Jó van, hányan haltak meg? 43-an. Senki, egyre meg, egyet meglőttem. Meg én is egyet. Csak az íze kedvéért. Értem, és te be vagy Luke vagy Uli? Nem. Nem. Hát... Nem, csak... Most hoztam a házi orvost, aztán kapott egy erős nyugtatót, mert reumása a térde. Kapott. Értem. Szia, Karcsi. Adok, hogy egy-két óra kimegy belőle, de a beszédén kívül másra nincs kihatása. Másra nincs. Én nem mondtam. Akkor tudsz járművözni meg minden? Persze. Én minden tudok. Akkor megyünk. Én minden tudok. Szép napokat, erőt egészséget. Szia, Armando. Itt a kocsim, Flaky. Mi? Itt a fekete Merci. Az is az egyém. Gaskodra? Ezzel megyünk. Ezzel itt. Ez nem az én kocsim! Nem. Ja. Éjjelek a Györgyök. Rakjatok már pipát, akkor megcsinálom a beosztást. Igen. Azt mondja. Kész. És rakom pipát. Micsoda? Én is berakom pipát. Vagy valami mentős azért triptam. Mindegy. 109-el nézd meg. Pillanat. Itt a rendőrség húzódja föl és állítom a személygépjárművet. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Tisztelt üdvözlet a biztos uraknak! Jó napot! Városi Józsi Fölmester vagyok, jelvés számú szállom 15. Ugye, hogy miért állítottuk meg? Ez most nekem kérdőjel? Kérdőjel? Mekelem Matthew, UAPZ 559. Üdvözlet Gyuri bár! Tudja, hogy mennyi a sebességkorlát városon belül? Köszönöm! 90! Igen, 106-tal mértük be! Nem 190, ugye? Micsoda?
A 106 km per órával mértük be. Elképzelhető. Igen. Szerették én egy vezetői engedélyt. Már a forgalmi engedélyt, és egy tudig engedélyt. Én is, mert nekem nincsen. Tessék, adtam a jogosítványomat. Köszönöm szépen. A papírokat most megyek a HKS-be csináltatni, mert új az autó. Liberög a gazdaság ebbe a városba. Mindenkinek mindig új autója van, sosincs forgalmi. Visszaadom. Lendben van már időpontja? Hát megnézem, a cimborám dolgozik éppen. Nem, de ők is sok lesznek, akik most benn vannak. Lendben. Hát Józsika nyomozó, mi a helyzet? Városi serif. Van szabad időpontod egy forgalmi engedélye és egy tuning engedélye? Persze, persze, küld be nyugodtan. Lendben, egy fehér Laudi fog bemenni. Oké, és oksa, oksa, köszi. Szia. Halló. Csőke. Szia. Szia. Mi a helyzet? Lendben, akkor a gyorsajtásra állítottak ki cseket, és akkor várják magát. Ha, kivel jár ő? Rendben. Akkor van meg a Józsival. Akkor jó van, vigyázzál magadra. Vigyázzok. Boldog névnapot. Ők most egymásra beszélnek? Szia. Szerintem vigyázz. Szia. Aha. Rendben, letéptem a lányom. Nézd, ez a sör, ez alkohol. Szó, remek, mindjárt be is el is befizettem, hogy néztem a HKS-be. Rendben, nagyon óvatosabb. Viszont látásra. Nem, miért nem szólt látás... rá, hogy alkohol, sör. Viszont Gyuribe. József, bazd meg. Mi van? Mi? Gyuri, mi csinálsz? Ma akkor viszol megint? Én ugyan nem. Józsi, ellopták az autódat. Hol? Hát itt riaszt. Hogy mi? A kocsit az, Józsi. Nem lopták el. Ellopták. Nem lopták el. Nem lopták el. Ellopták. Nem tudom. Hú, de szabályosan közlekedsz, Józsi. Én mindig ezt szabályosan közlekedek. Nekünk kell példát mutatni. Éjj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 j
Józsi, te fogytál! Szerintem igen, köszönöm, hogy észrevetted! Mennyit fogytál? De nem tudom kiszámolni a 4 kg 30 dekát. Ez igen. Akkor mi lenne számolnád? Na ja, ha érdekelne. De hát így is, tehát fullos, ahogy kinézel, nem? Szerintem jó vagyok, pacek vagyok. Azt mondták a cigányok. Gyuri, neked mi a véleményed? Jó, azért a fogyott szerintem is. Jó. Akarsz még inni valamit, Gyuli? Miért hívjál meg valamire? Józsika, jobbra kanyarodó sávból haladtunk tovább. Tudom, egyenesen. Láttam. Ez megelőzött, ez 157. Meg kell állítani. Meg kell állítani. Lőhetek kerékre, Gyuri? Persze. Ha nem áll meg, kerékre. Nem áll meg. Hát ez nagyon szomorú, mindjárt megállítjuk, és megáll... úgy érzem. Én annyira tudtam, hogy megállítjuk. El kell kapni. Jóva életben most már, hogy nem lehet autóra. Maguk meg akartak minket ölni. Holnapos kívánok. Az majd még csak az alá következik. Szerintem már most megkapni. Fél vagyok perelni. Nézzenek ura, olyan sötétek, nem fogja őket a zseblámpom. Be van rúgva a Gyuri Pál, mi van? Elvilágítson már ide. Ne kóstolgassam az öreg. Mi van? Mi? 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 Történt? Miért találtak meg? Megrágítson a szemembe. Megálltunk! Én szabálytalanul, Mi az, hogy szabálytalanul? Hát lelóg a kocsú. Hű, de szabálytalanul. Hát már belénkedtem a alkop 360-an. Nem is én vezettem. Én sem voltam alkop. Most hívott telefonon. Nem lehet tudni senkiben.
Ja most ért ide. Itt vagyok, Józsi. Megkérem a sofőrt, hogy szálljon ki. De csak igen, a sofőrt. Szállok a téged, szólítom a... Hát, Csabi, mi menjél? Csumi itt lak, mi a rád van? Jöjjön, Csubi. Csere itt szervó. Beindult. Öreg, te is hova? Jöjjön. Jó napot, kivágok. Vagy alkoholista lett jövettel. Városi József főmester vagyok, jelvésszámunk 23-15. Szeretném megkérni a vezetői engedélyt, a forgalmi engedélyét. A tessék főnök. Köszönöm. Vaskéz! Köszi szépen! Ja nem, nem Vaskéz, milyen Vaskéz? Gábor! Gábor, köszönöm szépen! Kicsoda. Nem vagyok szolgálatban, én csak jövök, bulizok. Jó utazott a rendőrautóba. Akkor visznak befele a rendőrautóba, én is bulizok. Szavaz Benike! Na minden rendben van főnök? OnlyFans, lecsó! Mi? Mi? Első szó! Első szó! Mi jó? Köszönöm, hogy az első hát akkor viszontlátásra. No, akkor gyerünk a rákba. Viszontlátásra. Tumid le. Hát itt van. Többiek gondolom oda hagyták. Hova mentetek le, Jóni? Erőt, egészséget. Most jól megsétált az esztőbe. De hol a Markov? Jókod, az rádió van esetleg? Epsilon, ki rádió. Igen, rádió vagy. Hát igen, csak fönt hagytam becsomagolt, ennyi valom meg, inni való, lakás. Itt lakok, rendőrség mellett, hazaszaladok érte, két perc, jövök. Ez mi ez valami, ez valami okos lendőr, úgy beszél, mint valami android, az? Lendőr úr, itt van rádió? Igen. Le tudna jönni a kihallgatók az egyenszer is? Egy pillanat és megyek. 5 percet kérek. Texterpé után, ha elkezdesz voice-erpézni, egyszerűen nem tudsz utána texterpézni. Több mint 10 évig texterpéztem, de eszembe se jutna most már. Menjünk Józsiát. Hát ez mi történt? Ajaj. Csak nem az egy irányúba. Pontosan beállítani tilos. Jó napot kívánok, félpucél uram! Szép napot! Jó napot kívánok! Csak nem az egyirányú utcába hajtottad be az imént. Egyirányú utca, hát két sávban. Egy irányú, tudsz behajtani piros, piros tábla kint van. Magának nincsen jogosítványa, ugye? Táblát nem lehet, de sajnos van. Hát ez szomorú. Sajnos van. Ez nagyon szomorú. Jó napot kívánok. Jó napot. Hát az egy behajtani piros tábla volt. Igen, mert ott kifele mennek az gépjárművek. Meg lehet, lehet, hogy benéztem. Jövök is. Üljenek be az autóba, úgy egyszerűbb lesz. Lesz óra. Á, jó, ez így sétálni. Miért nem szeret sétálni? Úgy nézek ki? Kivitte el a kocsit. Üljenek be, ott van az utca elején. Davis, ott vagy valahol rendőrség környéke, be tudsz jönni segíteni? Hát ez be. Jaj. És mitel kérem? Tessék. Mitel kérem? Hát nem akarnám elmondani rádió. Szerintem Davis meg sokkal gyorsabb a voice RP. Sokkal, de sokkal jó, gyorsabb, mint a text.
Meg hát na, igazi karaktereket oda, valójában így voice-szal azért jobban tudsz hozni. Nem. Na látja? Nézze csak. Hát tényleg. Egy fehér vonal. Hát igen. Ez nem az, amit fel kell szívni. Tudszad. Mondja. Ez nem hallod, az. Tudsz adni nekem egy kaját? És ja. Nincs nálam. Rádió? Nincs nálam. Jó minden. A Magyar Györgyöt keresnénk, az egyes kihallgatóban. Az egyes kihallgatóban keresnek téged. Mindjárt csak előtte tölvesznek engem, mint hogy csak el kell esni. Mindjárt megyünk. Rendben van, figyeljenek, oda maguk le. Köszönjük. Rendben, további szép napot, később. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Jó szolgálatot. Köszönjük. Megfeljenek. Mi nem félünk segítő? Nem, védjenek. Haló. Jó, megyünk. Vigyél vissza a Malkov meg a Malkov, mi elvegyünk. Na, hova vagy? Nem tudom. Hova vagy, Flanky? A bokorban volt szállt. Már fönn voltam a tetőn. Nem, ám, mert ez az egyes kihallgatóval. Mennék a kapitányságra, ja. Keresnek. Na, itt vagyok bent, rendőrség, Géro. Tehát vagyok a kihallgatóban. Józsika. Igen? Köszönöm, nem tisztek a fiam. Józsi, megint azt hiszed, hogy fagyis kocsival vagyunk. Nem a familia. Hát tényleg, vagyjál meg. Vegyél fel a hátadra, Józsi. Gyere. Na? Mi van? Most... Várjál, akkor... Te lustat lehány szemét, állat! Animáció... Tárgyas... Nem így gondoltam, Józsi! Vinted, vissza ki! Bár, Józsi, meg fölveszlek téged! Hát, azt nem bírsz, hogy minket. Ahogy bírnád már, ne! Józsi, össze fogunk csuklani! Elhúm vagyok! Húzz a picsával, nem hát nehéz vagy! Nem így gondoltam, vegyél fel hátod! Jó vagy, gyere, várjál, gyere! Mindjárt kitalálom, hogy... Gyere, belovaglok az elefánton. Hát, kurva, nem jó, Józsi! Józsi! Gyuri baba vagyok! Veszélyes! Azt sem legyen sétálva, jó? Józsi, szerintem te hamarabb dugod meg a Gyurit, mint hogy bevidd a hátatot! Hú, de rosszul hangzik ez. Jó, megmosom az arcom, nyugalom. Várjál meg! Ezt nem az, együtt ki a szád! Várjál! Józsi játszodik a gerincem. Apá! Itt nem megyünk be Nem hiszem, hogy nem értesz, hogy hátra kell fordulni. Hoppá! Hey, Józsi! Ez mi volt? Nem? Hát ez nem igaz!
Fúj, Józsi. Ezt nem mondjuk el senkinek. Szia, Gyuri ba! Szia, jól vagy? Józsi! Jól vagy? Jó, persze, hogy jól. Nagyon eddig jó volt. Sziasztok! Várjál csak, vagy meglepetés. Részvétem Tibor. Igen, annyit kell tudni a Jukundusról, hogy... Minden oké? Józsi. Minden fasz, ahogy ne. Igen. Figyelj már! Gyerünk már, hagyod már meg lehet! Ez egy speciálban egyet... Nem, senkinek nem mondhatod el! Én most tudjuk ki... Kézzel, nem használt... Légy már... Nem használt! Gondoltam... Tegnap kiszóltam a használtat! Jó napot! Hát, csinálok ilyet! Szia, Jósi vagy Dolk! Szia, Yuki neve! Ez... Kecskevérből készült offsz! Egy kecske kiad 15 offsz! Így már csak 13, meg 2 szétosztottam. Nem használtak, tegnap... Tegnap mindig szétosztom először új használt poharasokat, utána jönnek ezek tiszta. Ő volt annyi, ha? Akkor lesz most tiszta. És ez tiszta. Tja, nehogy szaporodjál. Húzz fel. Annyi, ha? Mi a helyzet? Köszönöm. Hát ez jó beszart el. Vigyázz rá! Univerzális, kimoshatós. Adok, Józsi, adok. Cukormentes. Józsi, mire készült megint? Miért kérdezed? A slitzem biztosítva van, felgumiztam befőttes gumival. Józsi, két kézzel csinál. Mit adtam? Józsi, gyógyszer, ez gyógyszer. Szép jó napot. Kaparja, így jó, gyógyszer. Kéri, mit mondod? Kivel kell mennem? Valami álmos futókat kell elkapni. Júli, kezdődik! Nem nézem, kivel osztod be. Kezdődik, Júli. Fenyő Tibor osztod be. Hova megyünk? Ő mit csinál? Tízes egység jelentkezik. Keresem, tartsam. Csodabogáért! Mi van Mátéka? Mit nézelődik? Itt éppen az előtérben, itt van Jukundus. Éppen írom a kihallgatásnak a információt. Jó, akkor figyeljen oda. Figyeljen oda. Minden rendben van, uraim? Minden rendben, csak megnéztük, hogy mi a helyzet. Hogy vagy Lasszikám, minden rendben van velem. József, jól érzi magát? József, meg szerintem leesett a cukra. Leesett a cukra? Nem evett már vagy fél órája. Na mindegy, megyek, mert így már csak én tudok vezetni. Ez az őse. Őse tud. Gyuri, ez biztos jó ötlet volt? Eddig is le akart szopni ezután, akkor mit akar? Nem akartam leszopni a Gyurit! Akkor mit csinált a Gyurit? Hogy ki jobb? Le akartál bukni. Te szemét. Nem akartam leszopni, Gyuri! Hülye, kussolj már! Meg szerettem volna ezt tisztázni. Most már tisztáztad. Még a rádióban is el kéne mondanod a... ezért a Darubius rádióban. A Darubius... az még van, az már nincsen. Nincs már Danubius rá, hol van Gyuri? Ja. Meg vagy Gyuri. Ugye? Hozzál nekem Indi! Ott a kocsim. Elég jó billex, Józsi, jó vagy? Na. Józsi, jó vagy? Persze. Nagyon billex. Nagyon billegek. Gyere!
Úristen, mi történik itt? Mi a helyzet? Hova futnak? Hova szaladnak? Lövéseket hallottunk, mondtam, nem hallottunk. Mi itt álltunk, nem is hallottunk semmit. Lövések. Gyerünk. Hát én nem hallottam semmit. Mi itt álltunk egymás mellett a Józsival, nem hallottunk semmit. Kicsit semmi. Biztos úr. Ki lőtt? Ki lőtt? Húzva életbe bele. Ne így ám, autószolgált. Elrabolták a barátomat. Milyen kocsi van? Hát egy Ford Raptor, egy ilyen mat. Zöld. Nem az, ami ott van. Az ott van. Nem az, hanem egy. Jó, megyünk. Ford Raptor. Mad zöld Ford Raptort keresünk. Az rabolt el innen egy embert. Itt áll a csövőség gondom mögött. Az nem az, másik mad zöld Raptor. Nézzük meg a boltok környékét. Azt kurva élet. Hű. Minden rendben van. Józsi, kapcsolj meg a függ, és már fázom. Tessék! Azt nem. Ez az jó. Van egy csík nézze már, de az a csöveset. Ott volt most vagy 5 egység. Ott volt most vagy 5 egység, nem találtak ott senkit. Onnan elraboltak egy embert. Fogadjuk a belvárosi vezetőt. Mindjárt itt vagyunk egy utcára. Nézzé, akkor megkérlek, ezért van a lezárás. Nincs itt a Ford Raptor. Megkezdjük a lezárást. Józsi, állj már meg ma. Nézzé, egy Ford Raptor van a helyszínen? Igen, az is itt van. Kifele! Szabad? Mi van, mi? Mi van, mi? Golyónál nincs gyorsabb, böcsém. Mi? Túl szukvált. A bútos is fekete. Mi van most? Na most mi lesz? Na mi van? Na menjünk át! 2, 3, 4, 5, gass! Hey, Gyuri! Gyuri, rajta hagyták a rendszámot! Elmondom a járműveket! Meg kellenek a boltnak! Hová Kevin? Te vagy Kevin? Egy nem van egy egyes gó, egy zöldséges merci. Hová Kevin, igen. Mert a Raptornak két kereke lyukas. Az nem indul, az két kereke lyukas. Tízéljük, egyes golf és egy zöldséges. Hol van Fenyő kollega? Itt vagyok parkolós. Józsi, ez zöldséges, nem? A dinnyés Merci. Az egyes golf tulajdonosa, hová Kevin? Csak utánuk megyünk, nem Gyuri? Egyértelmű, hogy nem tudom. Akkor hozzunk kocsit. Hé, Flanky! Megyünk már majd utánuk. Hova? Hát hova, mikor elmenekülnek. Egy üldözni akarsz? Ja, megyünk. Hát akcióparancsnak, meg pusztárgyalónak is kéne valakinek lenni. Hát én lőj ki egy. Mi jött ki a boltból? És a szabadegység rádió? Négy itt vagyunk. Megkérném a 206-os Peugeot-val minőre a boltrablás helyszínére. Ja. Le kell mossam az arcomat. Vigyázz, a Gyuri ez nagyon erős lesz. A micsoda? Azt hittem bejössz az autóbuszról. Igen. Igen, indulunk már a PD-re. Na. Fú, van jó. Egy anim, ami a seggét mossa meg.
Itt a rendőrség! Felhívjuk a boltban tartózkodóknak a figyelmét, hogy körbe vannak véve! A terület le van zárva, nem sokára megérkezik a túlszárdoló! Körbe vannak véve, ne próbáljanak kijönni a boltból, és ne próbáljanak elmenekülni! Kollégák, 10-8. Hogy érzik magukat? Hogy vannak? Erőt, egészséget. Mi a baj? Üdvözlöm. Na. Tisztelet. Tisztelet. Jól látom, hogy szép bortrablás van folyamatban? Na. Pozitív. Na mi a helyzet? Utána szeretnék majd mindenkit a szoktánság területére kérni. Egy pillanat türelmet kérünk, bortrabláson adminisztrálunk. Jó. Annó meg volt beszélve az. Nem majd ez a boltot ne zárják le. Jó, próbáljuk meg ne gyinyésre eres hatot hozni. Elvileg, amúgy azért hozunk el sütöt, mert a bunker megbeszélt a QR-folékkal, hogy a dinnyés nem lehet üldözni normálisan mondani. Szép napot, Pirelli. Igen, de... Mert rendszám volt rajt, ezt azt hittem, hogy... Ez a nincs a bunker. Úgyis visszaviszem, ha szóval... Dinnyés, ja, nem azért vittem el, de hogy... Ja, majd szólnak, én visszaviszem a raportot. Tehát, hogy akkor most én nem tudom, milyen autó megy, azt mondom, a bunker mondta nekünk, és tényleg dinnyésre mindig a RS-hatjunk is. Mi ez dinnyésre is, és a 300D-re is amúgy Mondeo menne, mind a kettőre mégis erre satokkal járva kívánok. Igen, kívánok. Hol mondom ez az? A PD-nél van a garázsban, nem? Az előbb bebringeltem onnan, nem? Akkor ezt van. Mondjuk nem lassú az a dinnyés perci amúgy azért. Egyáltalán nem. Mondeo van nem lassú, hogy oldalsz. Nem a sebességgel van a baj, hanem hogy vannak olyan kanyarok, amiket konkrétan a dinnyés simán bevesz, a Mondeo meg bele beszorul. Leginkább ez volt a bunker problémája. Szerintem az Audi az teljesen oké a dinnyésre amúgy. Hát csak az illegál panaszkodott, azt tudom, én is hallottam, hogy nagyon nehéz az Audi elől elmenni, hogy a sebességben az Audi gyorsabb egyébként, mint a dinnyés, csak a Mondeót meg nagyon gyors ott hagyja, tehát a dinnyés, a kigyorsítása az, ami sokkal jobb, mint a Mondeó. Jó, folytassátok egy percet, kérlek, mert valamit akarnam is. Van kusszád a romál? Flanky! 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 Tessék! Most minek viszed vissza? Mert kell neki. Mi szóltak? Hát ez hihetetlen. Adjál már egy valamit. Tessék, ez van. Kösz. Valakinek nincs valami kaja? De van, kimegy betárgyalni. Majd én bemegyek. Akit kiválasztasz. A kollégák, a sárga lada üldözésére készült vizet. Kösz szépen. Itt a rendőrség! Figyeljen! A túlszárdoló hamarosan megköszönjük a boltot! Hamar! Te a kettes rádión vagyok. Rendben! Próbá! Hallom! Kettesen. Tedd meg inkább azt a szontkánc, senki, nehogy mert... itt izé legyen. Lehet, nem lesz itt, hogy tudom én kezelni. Bíró Jenő kettesen. Hát így kevés az üldöző gépjármű, csak szólok. Na akkor hozok, hozok. Mit hozzak? De tök mindegy, mert akkor így a másodlagosokban egy személy legyen, mert sokan leszünk. Jössz velem. Vagy mi? Mindegy, mit hozzak, Audit? Várjen. Hozz ki egy RS6-ot, igen.
Az az RS6 az jó lesz. Hát jó. Igen. Volt rablás, bankrablás, mindenhova ezt a rendőrségi mercit vitték. Megbeszéltük, hogy ha lesz ebből, már, hogy mi legyen nyilván. A izéből, a dínyésből, hogy mi menjen rá? Mert arra megy. Nem megy rá RS6 Murphy. Múltkor ezért basztam rá. Hát nem lebasztam, de lejöttem adminba és elmondtam a doszpontnak, hogy semmi keresztül van az RS6-nak a dínyés mercint. Akkor mi menjen rá? Konkrétan esélytelen. Fordnak kell üldöznie. Oké. Te hogy állsz, Gyuri, rendben vagy? Flanky, küldd vissza LS6-ot, mondd el oda! Ó, Naki, köszönöm szépen! Tudsz adni nekem egy modellot? Persze. Köszönöm szépen, Nati! A szóltál srácoknak, hogy cseréljék le? Igen, már cserélik. Kösz szépen! Mondjuk a Mondeo is jó. Az Eto széletére el szeretnének az urak menni. Zaz! Várjanak! Hogy el szeretnek menni, ez pontosan mit akar? Milyen irányba? Még tanakodnak rajta. Rendben. Bal az építkezés felé szeretnének elmenni jobb. Jó, rendben, teljesítető, egy kis türelmet kérünk. Egy kabit szállító kamion fölborult az építkezés kereszteződésébe. Na, hogy indul a Porsche is, most már értem. Az volt, akkor jobbra. És a Gyukundus mikor szándékozik megérkezni? Arra meg kisiklott a tehervonat, az bejött idáig. Nati, köszönöm szépen! Jobbra itt, a tökre. Fogasztok meg rá, jól van a török. Hát jó. Nató, balra. Azt megoldhatom. Csak diáklányok tüntetnek a dízelautók ellen, de azt megoldjuk, feloszlatjuk. Jó, hát, de... Meg elbontjuk a Titanicot gyorsan. Én tudok hibizet csinálni a kocsiból, nem probléma. Hol a másik izé? Hugo, merre vagy a másik Mondeóba? A Jukundus jön, nem? Nem, mindegy. Hugo. Erik, hogy vagyunk? 2, 4, 6, 7, 8, 9... Jó, akkor jó vagyunk szám. Te jössz meg? Senkinek nem lesz lövészem. Én Hugóval jöttem lövésznek. Hugo magának, akkor Hugónak lesz lövésze, azon kívül senkinek. Reméljük a legjobbakat, hogy nem lesz rá szükség. Tessék? Mert nem fogok senkinek könyörögni a rádión. Ja, nem is szabad, Plank, nem is szabad. Mi vagyunk a földökök? Igen. Ezt jó tudni, Józsa. Teljesen egyszerű magyarázatom van rá. Nagyobb vagy, mint én? Hát nem, ma megbeszéltük, akkor hogy egy személyes dandár, igen. Ezt igen, tudom. Ez az én dandárom. Gyakorlom, ezt most fog elindulni a kapitányságra. Mi célból? Már nem is az szükség. Vegyél vissza Józsi a bolt rablását. Én vagyok az akcióparancs. Jó, van, már hát egyelőre én vagyok a főnök. És akkor megülsz? Tolmányos vagy? Belső ingosztárnak fogom jelentetni. Jó van, mennyi, majd odarakják a többi aktám közé. Majd felrobbantatlak a kilakós gyilkossal. Itt van inkább egy egyet, mielőtt kész hozzám. De mi ez a rengeteg Mondeo? Minek három Mondeo, két
üldözött autóval. Hát most az orra kell még kettem. Hát itt sokan leszünk. Nem, 11. Akkor egy magad bejöttek. Nem, akkor a... Jukunduszék itt maradnak 20-os autón. Jó, rendben. Meg a Gyurit elhozzák, mert az a baj, már maguk létszám fölött vannak. Megkérem az üdvözlő egységeket álljanak föl. Porsche-re én leszek az elsődleges, a másik célt várom a másodlagos. A Dinnyi és Mercire, a Hugo az elsődleges, a másik Honda a másodlagos. A Peugeot-okat kik vezetik? A Vuk meg ki? Szent János. Akkor Vuk az elsődleges, Szent János a másodlagos, arra megyünk az építkezés felé. Gyuri, szeretnénk tudni egy indulási sorrendet. Uram, az egyik Peugeotban Bíró Jenő van a sofőrként. Bocsánat, akkor Bíró, Bíró Jenő az elsődleges, Szent János a másodlagos. Szavasz, Badgyi! Most indul először, aztán a többi sorba. Rendben, torna után indulhatnak. Készen vannak az üldözők? Én hova üljek? Melyik belövésznek? Peugeotba? Üljön a Peugeotba, jó lesz az. Indulhatnak, Gyuri. Szar. Korrekt üldözést kérek mindenkit. Indulnak. Na, mert van velük egy csecsemő is. Melyik kocsi van? A Mercedes. Istenem, kisgyerekkel jöttek rabolni egy babával. Szafordult. Kolóba. Tudom, Cukrászda irányába. Pénztúrjókra fordultunk. Hát, mint a Porsche. Túl jó, Light Invadernél vagyunk éppen. Kórház irányába. Film Studio ingatlannál vagyunk. Igen, most merre? Light Invader. Bahama felé tartunk. Nincsen, csinálj! Hamarú a bolatnál vagyunk. Hát köszönöm, mert házuk varakok keresztül, lépcső minden keresztül. Látom, merre ment. És látom, hogy házat varakon keresztül, mert még minden lépcsőn fel lesz. Voltról vizuált vettettem. Írom, mi balesetesztünk. Porsche-t elvesztettük.
Mi még teljesen uraljuk a sárga Mercedes-t. Jó, stabilan tartható amúgy. Jó, egyébként kell visszatérni a TD-re. Gyertek vissza nyugodtan. Piti, még üldöttek? Igen. Pozitív. Jó, úgy jöttek el óvatosan, mert gyerek van a volán mögött. Ők jöttek nekem. Én csak eléjük álltam. Pass back.
fognak sérülni! Na mindad itt. Az... Honnáva? Mondjuk, ha nem sikít, az ilyen dolgos is jelent, hát? Mi a varák van? Pálinkás kenyértő. Ám a pálinkás tenyér. Nem tenyér, kenyér. Tenyér. Jó, van állja már. Azt nem is csinálni, van ez szálva. Beszállító egységet szeretnék kérni, koordinátát. Hóóó. Halljak meg, jó rája építetted mura ezt a nagy bizéhergesztő pajzsot, hen. Gyereket, azt miért hozták magukkal, ember? Jó, normálisak vagytok, elhozzátok a kisgyerekeket? A kisgyereket elhozzátok rabolni? Amara rossz a utat üldöztek, hát mit érüldöztek minket? Hát mi a kicsit akartok vinni a kórházba? Persze, csak előtte kilaboltatok egy boltok út közben. Nem voltunk pénz, bolta. Nincsen TB főnök. Nincs TB, elvettek a kártyát. Megálltunk pászerért, hát meg pelenkáját. Igen. Rosszul van, fosik. Mi a helyzet? Ezen kaptuk a dinnyést. Ó, baszd meg. Menj kell, valami segítség? Az anyja. Pozitív, küldtem koordinációt is rádióztam. Megyek. Indultam már, indultam. Várjál meg! Ha már úton vagyok. Főnök, hámozd már le rólam ezt a szart fejemről. Esküszöm, ez a hülye úgy vezet, hogy rám épített. Csahom. Azt a kumba ebben. Hát kiszállok főnök, jó, hogy bemágom a kupanadra a zseblámpával. Jó, vele szálljadok ki, álljadok a falhoz. Sosszó marad főnök. Falhoz? Falhoz, igen. Hát azt már felé megbottottuk. Mind a négyet gyerünk oda a falhoz, kezeket a falra. Közelebb. Kezeket a falra mindenki. Semmi hirtelen mozdulat. Mert megkezdem a ruházat átvizsgálását. Te van főnök? Rendben itt. Azt tudott eget. A gyerekét is nézze meg. Milyen szalonnázót, azt elveszem, majd visszakapja. Te van főnök, köszön. Mert ott marad a falnál, nem teszi le a kezét. Nem teszem főnök. De van zibbadott. Ott marad. Hát de bár zibbad! Hát a tárcvizsgálását nem tapogatok hát, de semmit, de zibbadok az a... De úgy marad. Várjál főnök, egy ilyet intézek. Átlahúzom a jobb kezét. Dugdosva a gyerek mögé, Jézusom, itt tartja a lőfegyvert? Abba mi a lőfegyvert? Istenem, szegény gyerek, mondom már bilincsbe kellett volna megszületni annak a gyerek. Jaja, négyen ültek bele, igen, az volt a baj. Mi van a véletlen első? Neked is átlahúzom a kezedet. Nem látod, itt van a mellkasomon az eredménye? Hát, látom. Jó van. Én nem ebbe szoktam tartani. Óvatosan, vissza a falhoz, gyerünk. Ah, megyek fölnök. Otthon szokta hagyni a bulcsát? Micsoda? Otthon szokta hagyni a bulcsát? Nagyon rosszul hallom főnök. Mondom, otthon szokta hagyni a kulcsát? Ah, hát az ezért, a mester kulcs, ez nyissa az össze záró lakásba. Hát mondom, hogy lehet, hogy egy kis zacsisba porcokat is. Érdekes. Én mondjuk ezért szoktam kidós kiszerelésbe venni, de... Zacsi porcokor? Én busz kulcskészletet találtam, de hát... Az csinókája, azt viheti amúgy... Telefon meg rádiót, azt elveszem egy képviszont. Ahoz is adom, hogyha kell, csak álljak napán, mert valami segélyt kéne. Jó, ja, forduljon vissza, legyen kedves, óvatosan felhelyezem a bilincset. Nem tudom most akkor, hogy lesz. De bilincsen már meg főnök, hát a zsinókáj. Azt meg de bilincselje. Nem, azt a gyereket szépen kiveszem onnan. Biztos nem veszek ki onnan? Mindjázzatok meg nyilván minket. Nem veszed el a kénket! Álljon meg! Nem veszem el, csak ne menjen el. Na, vagy hát a... Tudom én volna a saját lábomon is menni. Na, melyik kocsik a szájára? Ilyen, egyszerű. Kinyitom ennek az ajtót, szépen fejénél fogolva, és akkor üdvendem benne verjen. Na, mi van? Leírni a folyamatokat, te hiszem én, hogy megcsinálj. Na, jó, hát de most átfagylok meg, aztán igazán. Jajjaj, majd én segítek. Azt a romantikus külvág. Csak az a baj, hogy előbb minket elhúlt. Jaj, jó, van értem. Hát tudod, a törődés az első. Hobba vára, vigyázzunk, be is ő. Van tápszer az őrsön? Nem, de szoptatók vannak. Milyen szoptatók? Hát ilyen bélanyák. Ja,
Az a Mercedes ott? Abba, az néz minket egy ideje. Elküldöm a Mercit. Talán visszarakhassuk csak. Megkérdöm a Mercit, az különböző sátok törgőbe elszűnt. Fordul. A kettő a falnál át van nézve, igen. Lezárom az utat, amíg nem ér véget az intézkedés. Kezdjük 4 elkövető beszállítását az ős. Rendben, még zárom az utat. Elindult a fekete Mercedes, kikerült az útzárat. Kapitányság felelmet, figyeljetek oda! Szép napot! Bazd meg! Szia Józsi! Tökre beszartam! Mert mi a baj? Hát végig itt a fekete Mercedesről beszéltünk! Persze! Mondta, a fekete Mercedes tulajdonosa hagyja el a területet. Hát nyitva hagyta. Ennyi. Csak elvittük addig, nehogy ellopja valaki. A freeride már csak rá se volt írva. Ez kollegalitás, hát most erre mit mondjuk? Itt a kocsit! Inkább én... Ja, tényleg mondom meg az enyém. Úgy látszik, kocsit cseréltünk. Keci, tényleg azt mondtam, hogy a fekete Mercedes tulajdonosa, hagyja! Felszólítottam saját magamat, hogy hagyja el a területet. Gyerünk befele. Mindenki térjen vissza egyesre. Bíró Jani, újra egyesen. Csomod állak titeket? Ja, csomi. Na, ha ez a tanács. Kiváltva. Tavén baktani. Keresem a Cipriát. Ha hon van a Cipriát? Nem tudom, megkérdem. Cipriát. Megkértem a napist, ő nem jelent, de nem biztos. Cipriát. Geci, ezek a cigányok olyan neveket tudnak kitalálni. Cipriát. Aha, igen, sikeres lett.
Gratulálok a nyerteseknek, kivételesen. Ez igen, hiba javító. Hát ez az van. Meg jó útra térünk, ledolgozzuk izésbe. Kusba. Csak börtön benne rakjatok. Másik egy kocsi baj. Aztán gondoltam őket, akkor intézzük egyszerre, mert úgyis nem az a vádpontok. Úgy pakolj is már valamiket szerintem. Hát mi legyen? Bemutatkozni Gutier Hugo, hogy a kérdésem 61-12-es 6. Tényleg is ismerlek te. Kalányos Szilveszter, talszámú 0900008. Pozsány Lotabárd, izé, személyigazolvány számunk 397. Valami olyan furcsa. Valami nem jó. Pedig van FPS, nem? És meg már csak 49. Mi történik itt? Te mi történik itt, te Jézus Úristen? Miért nincs meg a 60 FPS-em? Az úrnál nincsen. Én ad az ajtóz akkor, jó? Forduljon meg. Ezt is a Gino adta nekem. És adok neked kettő ilyet. A többi az mind rendes cégé, meg ilyesmi. Péter úr, lehető erdőt vegyünk fel? Vagy az OTS-re? Ne, várjanak. Ezt intézzük. Azt ne, de azt visszaadjam. Azt visszaadom, de le nem visszük. Ez mi? Szép napot, urak. Ez nem tudom segíteni. Jó, pillanat. Köszönöm. Jó, menjünk. Na itt vagyok főnök, csak kimentem egy cigényre. Forduljon meg, Restárcsó. Csú, mennyien vannak. Marad. Látod, főnök, mennyien mentek be oda? Nem találkoztam. Egyszerű, minden szuper. Köszönöm. Jó napot. Várjon. Na, akkor mehetek. Itt nevet láttam. Lejlök is, örülök, hogy visszatér. Fegyvert azt kell vinni? Na, örülök, hogy... Mert jelen... Pazd meg, rámentem. De hülye vagyok. Te hülye vagyok, Istenem. 300 ezred van? Na, mindjárt megvan a VIP. Az már hamar megvan. Igen, úgy van. Tényleg? Lehet. Lehet, hogy úgy van. Lehet, hogy Benji nem is tud VIP lenni. Lehet, hogy Benji beszopta a faszt. Jelentkezés. Maga? Én fegyvertartási engedélyt jöttem ki. A hosszú vizsga és még 1850 a Iron Gunnál a vizsgál, mi az? A gyakorlati, meg az elméleti vizsga. És most ki kell váltani. Plusz még kell erkölcsi is. Ulda, itt vagyok a rádión. Már csak ki kell váltani. Rádión. Ja, akkor jó rendben. Igen. Megkérdezik azt a rendőr úr. Azt keresel te itt. Megkérdezhessük. Hogy semmit keresek itt. Ki vagy? Te ki vagy? Te ki vagy? Te ki vagy? Ki vagy?
Michael. Én Noah. Szia. Bazd meg, Noah. Bazd meg, mi volt a neved? Michael. Szeg Michael. Bazd meg, Noah. Szeg Michael. Bazd meg, Noah. Meg te Michael. Te bazd meg, Noah. Te bazd meg, Michael. Lesz be beteg, szia. Szia. Megint itt vagyok a rádión. Nagyon szuper, fent az eligazítóban várjuk. Zuhannok. Egy lányt találtam eddig, és elfogítak a profilok a közelet. Jó, és eligazító. Igen, azt keresem, mert... Bocsánat, elnézést, sziasztok! Tisztelet! Csumizslak! Többiek elmentek oldalsós parton. Lát, mert akkor nekünk van valami oka, hogy itt vagyunk? Van. Tessék! Lát, mert... Fújja már, ki ne szívja! Hát de meleg. Majd megfújod nekem. Ja, hogy adjak neked? Tessék. Ja, hát csak ide. Kösz. Hú, ez tényleg meleg. Ha fángra robot találsz benne, azt ad vissza. A halacskákat megszűrjön foggal. Hajrá, kollégák. Csak is fánkot ettél, igen, azt érzem. Remélem, a mogyomóra sem vagy allergiás. Nem, tessék, visszaadom. Csak megkóstoltam. Úristen, te mit iszol? Energiaital. Egy literes. Egy literes, azt nézem, az jó kurva. Kiugrik majd a szíved, meglátod. Ez már a második, nem? Hát igen. A kávé egészségesebb. Két liter energiaital. Eddig. A felét adtam az egyik kollégának. Az a régi jó kis kobra energiaital, pont valamelyik nap meséltem valakinek, hogy bazd meg régen, nem is tudom hány éve. 13-14 éve? Nem is tudom, az volt, mentem dolgozni, bementem a dohányboltba. Nem is dohányboltba, akkor nem is volt még dohánybolt. Csak bementem abba a boltba, ami most már dohánybolt lett. Vettem kis izét, kifliket. Egy nyomos sajtot, meg egy nagy két literes kobrát. Ez volt a... Ez volt a menü. Na kollégák! Mindenki a raktárból egy darab ejtőernyőt magához vesz. Nem lehetne kettő? Hát, hogyha csak kettő bírja el, akkor kettő lesz. Rendben. És találkozunk az oldalsóban. Hát szerintem Józsika, te hálózsákot teked magadra. Szerintem két ernyő elég. Két ernyő elbír, ez biztos? De legyen inkább. És mi van, ha összekapajotik? Hát akkor legyen... Jó kérdés.
Annyiba hátulról megyünk? Jaj. Péter, itt vagy a rádión? Itt vagyok. Menjen még valaki? Ne, az első adag most indult. Szuper, szuper. Elmondtál nekik mindent? A lényeget elmondtam. Aki nem miatt fel, ez eligazi próbát nem hallotta. Mi fogunk csinálni? Aki még kapitányságban itt van. Triatlon lesz, azt mondták. 14. Hol van? Mondjuk nem is gondolom. Van még mindenkinek. Az eseményre, kollégák? Pozitív. Fossza. Oldalsó parkról van. Egyben kellene. Jó, nem akkor fog. Még mennyien vannak ott körülbelül? Egyszer, uram, egy tőle. Józsika, te vagy kapod a izét? Egy tőernyő, meg egy jelesdjé. Egy térképrészletet, hogy megyünk, hova megyünk. Még a 11 elhozzá. Nem, menjetek, menjetek. Nézd meg a tabletedben a kis térképrészletet, hogy mi az útvonal, hogy tudjad. Körímélbe kiment. Kopter kell. Te nem volt egy tőm, akkor mondd meg. Hogy nyílik ez egy tőernyő? Meg kell húzni, bal kezéni. Bal kezéni meg kell húzni. Aha. Mindenki, aki itt maradt a kapitányságon, az jöjjön föl, légy szíves. Én nem látom azt. Az eligazítóba. Most megint megyünk vissza? Tudajár az volt, hogy az oldalsóba menjünk. Nem tudom, én már nem tudom. Én most látom. Én meg a kettes rádión maradtam. Most láttam, hogy az első vagy nincs. Szerintem Józsi rajtad van. Szerintem tuti fel fog fogni Ernyőt. Igen. Hát. Nem akarom azért ja, ezt figyelj, Józsi, kipróbálni, Józsi, figyelj, hogy nagyon fontos. Ha nem nyílik ernyő, közeledbe vagyok. Belém ne kapaszkodj, bazd meg, mert mindketten meghalunk, érted? Akkor mindketten meghalunk. Olyan leszél, mint ugyan is, típus egyet viszel magaddal. Az a koroda, az a strici koroda. Van egyáltalán pilóta engedi, aki vezeti? Hát, én most már kételkedek. Az a baj, azt mondtam, hogy heliből kell kiugrani. Tudjanak már túlfagyás, hogy mi a heli. Ki kell ugrani? Én nagyon félek magad, hogy működik ez? Elmondanám nagyjából lényegi. Hogy működik, Davis, én nem akarok meghalni. A bal kezéni, tudja, a bal kezéni lesz egy kis kallantyú, azt a meghúzza, kienged az ejtőernyő, ennyi. És ha nem nyílik? Hát az kurva az baj. Elvileg nem nyílik. Nem fog reklamálni. Elvileg, hát kösz szépet. Figyelj, mondtam. 99%. Figyelj, Davis, itt vagyok nagyon régóta rendőrség, ugyan kicsit kihagytam, de mondtam Pufinak, hogy velem együtt nem ugorhat. Figyelj, ha nem nyílik ernyő, ne kapaszkodj belém, mindketten meghalunk. A helikopter föl fogja magukat vinni egy adott pontra. Ott kiugranak a helikopterből, ejtőernyővel leérkeznek a térképen bejelölt helyre, ahol jetskik fogják magukat várni. Fölszállnak a jetskikre, elmennek ott szépen a tó, ott a kis patakos, zegzugos részen, ott a megadott pontban. Ott autók fogják magukat várni, és azzal a legvégén itt a rendőrségen találkozunk, és az első három helyzetet díjazni Davis. Fogjuk, mivel rohadt sokan vagyunk, igen. Davis, egy gyors kérdés, az első heli várjon még? Aha. Jó. Hogy felesbe tudjunk elmenni. Oké. Okay. És nem lesz elég a helikopterbe. Azért kaptam én Norvég zászlós. Meg katonai nem beszélek. A bőröm. Ti meg azért kaptam brazilosat, mert ti meg afroamerikás vagy, kicsit hozzám képes. A Norvég zászlós. Nem vándorlom vagy. Micsoda véletlenek vannak itten. Nem. Nincs senki nem. A bultat nem tudod lehagyni magad mögött. Egyáltalán nem soha. Se nem. Hát de akkor neked hogy nem egy... Egy funk van hátad. Funk, mert a belőlebben van. Mert megetted. Igen. Hadd nézzenek csak meg jobban.
Mindenki jól jegyezze meg, hol parkoltál, fogják lopni az autóját. Igen. Jó, a tiédet nem bazogál. Nagyon jól nézek ki, ez dioptriás szemüvegbe is. Ugorjál egy kicsit? Igen. Gigolósba. Mit csináljak? Ugorjál egy kicsit? Rendben. Hangklóba, egy, kettő. Fú, betapált a hasad fejem. Igen. Keveset lát az eső. Hogyne. Esővel jövünk lesz. Akkor maradj még jobb, mert esőben ugye a szövet sem engedi át a levegőt. Így jó? Így jó lesz, igen. Kollégák, amennyien tudnak, ebbe a helibe szálljanak be, kérném a sofőrt is, hogy először tudja. Hú, mi szálljunk hátsóba, lássuk elsőket, kipotyognak. Nem, egyelőre még csak az egyik helibe, mert jön vissza, még nem fogunk beférni a másikba is. És még egy kis pillanat. Előre volt. Hagyjál, Gyuri! Besenyünk vissza! Ennyi volt, ennyi volt! Városi úr, jöjjön vissza! Megyünk a kövivel! Megy! Addig az embertről! Városi úr! Hát szerintem van rajtam, lehet, hogy vissza, de nem tudom, mert... Én is veszek még! Nem tudom, mert most... Névész, buzi vagy, ha meghaltál! Vagy zsírt pártálni hátulra. Ja? Az anyósra is üljön valaki. Jaj, de beugrottam bátra. Vágjátok, hogy eddig E-betűt nyomtam. A redem miatt, nem pedig F-et. Még akik nem szálltak be, nyugodtan szálljanak be valamelyikbe. Ugye már Józsi, mi van, ha nem ugrok ki? Feltűnik valakinek? Szerintem nem. Aztán az autóval visszajövünk. Ja, nehogy kiugodj. Bolond vagy. Utána négy színetem mekkora lehet terhelni ez egy verni? Nem az egy verni, a helikopter lehet jobbra fog jönni egy kicsit. Davis hátsóban van? Még most veszem fel csak az egyenlőt, egy pillanat. Világos. Nem csikisz már. Mit gondolsz, Józsi? Hányan térünk vissza? Szerintem az helyzet, hogy sokalják... Főnökök sokalják fizetést, azt elvisznek ilyen luti játékok minket, érted? Azt a csapat felé megdögli. Ez nem bungee jumping. Az mi? Ja, olyan, mint azok afroamerikácsoknak. Mi az? Gumival 5000 guminért ingyen. Azt mondom, bungee jumping. Az. És keskebéből készült osztázzal menni? Jó, hogyha megvannak, akkor... Ha nem nyíri kernyő, én abba kapaszkodok. Ez a jó. Hú, még sosem voltam ilyen magasban. Ez nem megint. Kicsit nehezebben emelkedtük, jó zsírban. Helyem. Jó, hogy húzza helyen, nem? Józsi, reggeli szemben vagy? Hát igen, és még nem szálltam ma. Figyeljetek, be kell ismernem valamit. Na. Én kurvára félek magas, ha engem kilugnak se ugrok ki egy fasz helikopter, csak szólok. Itt van ilyen maradok itt. Ja, nem, már üres, megettem a levészet. Ide bebubjok szék meg. Elkezdesz visszaszámolni háromtól. Persze, azt egynél kilöksz, ismerlek. Kinek ki érti? Siess, Gabi! Hogy a másik helikopter? Lezuhantak. Csapat felét megfelezték. Akkor mehetünk is vissza, nem? Ja, a fél társaság vissza, nem elég? Előre ment a másik helyen. Aha. Kik oldalt ülnek? Kellemes? Azt hiszi ez neki úzi, hogy aki meghúzza a zsinort, az buzi. Anyu. Buk? Csak mondom, nem szabad meghúzni. Mit kell meghúzni?
A bátor én nem. Szeretse. Én... Tudja, hogy adjál egy ólót, én le is vágom ezt a zsinort, nem kell ide, adjál. Jó, csak saját bátorom vágod, vagy a Józsié, ne nyíj, menj. Remélem, hogy a célt megnézte mindenki, hogy hova kell menni, jetskivel, autóval, hova kell ejtőerőzni. Pont ezt akartam kérdezni. Remélem. Hogy most akkor leugrunk, és akkor jetskihez ugrunk, utána meg... Fejből kell tudni a helyet, nyilván megjegyeztem az egészet. Igazán, hogy bitlaó... Játok, de fejembe térkép, hallod? A rendőrség nem találok el egyik szobában másik. Normálban vagytok. Úgyhogy ki van írva. Ha, mi nem normálotok? A keletén lesz egy hajóbérlő, egy autópálya. Nyugati. Jó, akkor most keleti indulunk, vagy nyugati, Davis, ne bújj, hogy már. Nyugati lesz egy hajóbérlő, ott fognak várni a jetskik, és onnan kell jetskivel elmenni a nyugati autópályán lesz majd egy benzin, pont a felénél, a Katonai hídtól visszább, ott a mocsaras résznél lesz az autó. De akkor a hajóbérlőhöz kell menni, tehát a hordászbolthoz? A jetskikért? Vagy a hordászbolt mellé? A hordászbolt mellett, igen, de igazából végig lesz pakolva a jetskivel. Jó. Ott bibéreltünk jetskit egy csomót. És ugye végig terültek. Jó, sikra, nem nyílik ernyőn, belé tapaszkodok, csak szólok, puhára esek. Hát azzal nem lesz az előrébb. De a becsapódás az még jó lehet. Nem. Szerintem nem. Mikor ugrunk? Én nem ugrok, én megmondtam. Tényleg, Davis, és mi van akkor, hogyha innen visszarepülök a rendőrségig? Normális vagy, nem kiestem! Jégvédelmi zével kiestem. Úristen! Nem balra kéne mennünk? Nem balra van a Siliárdnak a tetejébe? Jó, és itt túl nehéz. Jobbra húz a gép. Jöjjön már hátra, városi! Aki nem tervez kiugrani, annak mondom, hogy a pilóta is ugrik. Ja, az jó! Ennyi. Nem úgy értettem, úgy értettem, hogy innen kiugrok és visszamegyek üzével. Ez a baj. Nem megy el odáig. Nem szabad, hogy el tud odáig elnyőzni. A helikopterekből egyszer ne ugrunk ki, a másik helikopterekből nem. Így van. Nem megyünk előre, ez egy picit. Most miért vagyunk ilyen furcsán? És sok az áramlat, gondolom. Áramlat? Előrébb van a kérdés. Milyen áramlat? Meg mondjuk lehet, hogy meg kell várni a kollégát. Jaj, igazából hajó vagyunk. Abban előttünk a helikopterben. Te jó ég! Hol? Felettünk. Tényleg, megyünk oda, itegessük a kollégát. Meg akarnak támadni minket. Hülye vagy, kilöggős! Elévoltam! Hú, megfogtalak, jól vagy? Jól vagyok! Jé, még egy helikopter! És az ma ki van? Tényleg, azok kik vannak, amikor mi csak kettőnél. Na kollégák, készüljenek szépen lassan. Ne! A cél, az első cél ugye a nyugati autópályán a hajóbérlőtől vagyunk erre jobbra fel a Paletó fele, utána pedig a nyugati autópályán a Benzrich alatt a mocsárba van, tehát az autó. Azok mondok, azt mondom, hogy kicsit belesik a rosszorba, nagyon csúnya lesz, bazd meg. Igen. Na, egyesztesség, hogy passzom, hogy nyílik ez geci sérnyő, sosem marad. Így, nézd, meg kell húzni! Van egy kampó, azt megjelentem össze. A kollégák, készüljenek! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, az a diszkvalifikálva, 1, mehetnek! Józsi, megvan, baloldal, kezed, húzd meg! Téged kizártak a versenyből, csak mondom. Miért? Mert hamar ugrottál. Nem ugrottam hamar.
hadnál kellett ugrani, te puta. Majd megöltél minket! Hosszan! Hát nincsenek itt azok deszkék? Hát igen. Mit vannak? Ellenesen nincsenek. E, itt vagyunk. Hajóbérlőtől vagyunk egy picit délre. Paletó fele. Baszd meg, hát elsők nem leszünk. Aztán ki a tóból? Oda rossz se menjenek! Csak nehogy a Tiva tóra menjen, tudja? Ha-ha! Keci! Kell bemenni, bazd meg, nem? Haha! Az ívet fogjuk kihasználni. Az meg nem lesz jó. Magáért,
kolléga, hogy ne maradjon ki. Tudodat köszönjük. Hú, bazd meg, most nem tudom beállítani. Én a rally autókat nem látok. Hát a tenger felől nem ér kerülni. És ön bent van a tónán? Balkész felé nézzenek. Balkész felől lesznek. Tessék! Hát nem értem bejönni, haló? Szembe? Belém is belém jöttek. Végig rossz irányba mentem! Nem biztos, hogy hirdetném mennyire, kollega. És akkor az autókkal a rendőrségre? Autókkal a rendőrségre. Geci. Back. De nincsenek itt a kocsik. De hogy nem ott vannak? Ott vannak, ha jó helyen van, kolléga. Még vagy 20. Á, ott vannak. Milyen kocsit szeretnék amúgy, de ma viszázva rendőrségi felirattal is. Hát ezt nem hiszem el, fel ne borulj már a kurva anyádat! Csak kijutunk az útra. Úristen, de rossz a headlingje. Gyere, senkit nem hagyunk hátra! Gyerünk! Gyerünk, Jósi! Nagyon szar ez az autó, te! Nagyon rossz! Nyomjad! De nagyon óvatosan, meg kicsúszik, mint a kurva élet! Nagyon durva! Tegyél be valami pörkös diszkószenét! Így, Jósi! Milyen zenét? Valami pörkös diszkószenét, kedves a rádiót!
Ja. Kapod be a biztonság hírvet. Be van. Végig játszottam az összes Need for Speed-et. Iiii, geci, de erre nem voltam felkészülve. És a Tokyo-i Drift-et is megnéztem 13-szor. Ezért valami besület érzem, de azért külön járna nekem szerintem. Hát tőlem mindenképp. Gyerünk vissza, kettő! Padló! Gyerünk! Meg, meg még, gyerünk! Nyomás! Lúzza le! Nem úgy volt, hogy nem vagyunk át a segít, de mindegy. Én kivétel ez az az, akik hátrahagytak minket. A kanyarban van egy kis probléma. Erik Józsi! Azaz! Még egy 3-6-for a snapbe hányunk, ezt na mindegy. Nyugi, nyugi! Jézusom! Jézusom! Ah! Megerőzött! Lehagy! Egy rohadt AMG Merc, mindjárt elkapjuk, hagyd a picsába! Hú, ez az autó! Ez olyan, mint a Pesonk! Szerintem még lehet jót tett neki, hogy ketten ülünk benne. Kis súly lenyomja bazzik! Úristen! Figyeld! Ezt még megelőzzük kanyarba, figyeld! Nyomjad! Nem létező híveket használjunk! A tolja! Megjöttünk! Az igen! Az igen! Az igen! Megjöttünk, sziasztok! Semmi baj, Józsi! Gyertünk, ugye? Ezt is túlért. Előtte lévő 12-t nem nézik a kolya. Figyelj, mert annyi, mint ennek a kis Renault-nak. Miről beszélsz? És hagyadikként tettünk így be. Józsit kitüntetném, csak mondom. Igen? Igen, igen, igen. Visszafordult értem. Visszafordultam értem. Láttam, hogy balesete van. És gondoltam, hogy miért ne vehetne részt ebbe a versenybe így. Hát nem érdekelt az, hogy hagyadikként élek, mert visszafordultam a kollégámért bajtársfiasságból. És elhoztam a célig. Az igen, szép az munka igen. Volt, szép munka volt, Józsikám, szép munka volt. Gyönyörű. Így tovább. Az kis asszony, jól csinálja. Ja, már egy nőt tolja, nem volt rossz. Na. Megkalódott! Jézusom! Én mondtam, jó sofér vagyok, nem hittétek-e? Nem kihittem, én jó. Nem kihittatok a hagyalba. Kogyóval kényszerítettem kollega szájunk ki. De ide értünk. Kik lehettek a kollégák, akik a gazdag negyedben voltak? Hát nem ez igaz. Hát lehetséges. Szerintem elsők lettünk. Ma van már megtörve, jó Isten.
Hol nincs? Egy mentőt lesz kéne küldeni a gazdag negyedhez. Minek? Csak 12 hát, autóból úgy fel. Láttam, hogy pont ott voltunk, amikor láttuk, hogy állnak az autók, meg mellette a lendőrök, és jött egy barom állat egy tuningolt Renault-val, és átment mindenki, aztán tovább hajtó. Hát én ott a folyóban láttam egy titánt. Még az egyik ki is gyulladt. Én is láttam a titánt, ahol túlsott a titán. Ja, lehugyoztuk, eloltottuk. Az igen. Érdekes, mire beértünk, az összes személyes kocsiba ketten vannak. Gyuri, te merre vagy? Ez kurva jó volt amúgy. Gyuri, te merre vagy? Lehet a gazdag negyesben volt. Nem, én Gyuri Bácsi, én Steffi-nél láttam a tengerparton, szaladgálni a kocsikat keresztül. Kopasz majdnem elütött, hallod? Igen, de ott előttem indult jetskivel. Meg előttem vette fel az autót. Ki lett az első? Ki majd kéne lennie? Ki lett az első? Vuk lett az első. Ki a bal másod, ügyes, jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Köszönöm! Jó napot kívánok! Mindjárt osztunk díjakat is majd. Na! Megvárjuk, hogy itt egy díjakat. Persze, mindenkit megvárunk. De ez nagyon jó volt. Ó, hát én kocsival felmentem a borászatig. Én nagyon élveztem. Én is keresztül jöttem. Itt úgy sem jössz át! Jaj. Remélem mindenki látta ezt, itt kell szidálni. Jaha. Melyik az ötöt, ugye nem mondtam? Az egy törnyés általában. Mi ketten voltunk. Hát ő egy vernyő nélkül jött. Ez kurva jó volt nekem, ez nagyon tetszett. Én lakatost kizárnám egyébként. Melyik lakatos? Már megint lakatos. Megint lakatosozás ez itt, ez egy rasszizmus. Szóval Szákos! Erre mi is került kizárni? Én lövődött tenni akartam, az bele lesz. Merre vagy elmegyek érted? Mindjárt küldök egy kordit rendőrség. Fenyúr! Elmegyek érte! Hát Benji pedig kurva jó volt. De ez a kocsi, ez miért ilyen amúgy? Ez annyira szar a handlingje direkt? Gyuri, már mi újság? Minden! Elérted? Au! Au! Merre tart? Mindegy, bevándorló nyert. Én nem magamra fogadnék. Anya, a gondra fogadnék. Szükség lesz? Segítségre? Küld egy kordit, elmegyek érted. 11-es úti boltnál. Szerintem ez lesz az új hobbim, akademistákat fogok küzdni. Olyan lesz itt a gladiátor harc. Csak a legjobb maradt. Hunter nem rossz aki volt, veszít, azt lelőjük. Igen? Én feldobnám napi rendi pontra, hogy az akademistákat napi szinten amúgy. És ezt mondtam, hogy csinálunk hátra ilyen kis izét, tudod, ilyen kis... Gyerek.
Itt most már az lesz, hogy összeverettetjük mindegyiket magukkal, és aki nyer, az kap egy kódot. Ja persze, hát most olyan, mint a viszonylagban az időben, a Spartacus idejében, azt itt gladiátor küzdelmek lesznek. Mekkora jó lenne bazzeg a sokakat ledobtam volna a Taiketoszról. Hát de nem kell az összes, a legjobb maradhat csak ért. Olyan ez van az van olyan védi valója? De érted, beengedett hozzánk a ketrecbe, nem maradt a ködömista, még a legjobb se. De visz hozott ki pénzt. Valód? Kérsz a popcornomba? Inni? Hogy ne lenne, Józsi? Kösz. Megéhet is vagyok, ha már így kérdezed. Jajaj. Nem én volt. Liu volt. Tessék. Szerjön meg egy kis de nekem csak egy indiak volt Hunter, hogyha itt van már. Ilyen adatozok az ége. Mátai szeretett szolgálat, nem? Köszönöm. Kész a popcornomba cserébe? Jó, elég. Amikor csinálták a Honda Civicekkel a versenyt, hát az nagyon király volt. Az a legjobb. Hát mert valakik ezt a buzi édesúcsat veszik, azt nem bírom. Meg van ez a vajra. Nem fog megrohadt. Nem, ez egy tömegverekedés. Normál itt vagy Armando, megütöd a főnöke. Jó, bocsánat, figyelj, gyere csak. Fenyő megjött. Fenyő megjött. Amelyik kiborítja a popcornomat, az holnapig fog fekvőzni, csak szólok. De már lázott teljesen, mit teszik még rajta? Erik, úgy csinált a popcorn, mint a pornófilmekbe, berakodod a farkadat, és akkor aki kiveszi, akkor megfogja a faszodat. Alulról ráhúzom. Szép munka. Nem tudsz viselkedni. Megyek bűntibe. Marko, mit csinál vele? Elrakom a sarokba. Elfelekeli. Szállik, számoljon el. Na, mit nyertem, hogy első lettem? Na, nem is lettél első. Utána maradj már, együtt ültünk mindenki autóba. Én lettem első, te másod. Mindenki megérkezett? Nem, a Gyuri az nincs még itt. Gyuri? Hát fogadtam volna. Gyuri, itt is felütött egy keserűt, aztán... Mondjuk, ha jól látom, akkor itt a... Úgy látom, hogy a János is nem sokára majd... Lehet, hogy a Gyuriékon mentünk át a gazdag negyedbe. Na jó van, hát... Valami megdobta autó. Igazából díjazásban már György úgysem fog. Úgyhogy elsősorban megkérdezném, hogy kollégák, hogy tetszett? Kurva jó volt. Ja, király volt, még egy kör. Jó volt, fasza volt. A gyógyszer nagyon jó volt. Nagyon jó. Ja, nagyon beütött szanax. Örülünk. Nagyon örülünk neki, hogy így tetszett. Nem voltam. Akkor lehet, hogy fogunk ebből valami kisebb rendszert csinálni a jövőben. Nem nagyon, nagyon gyakran. Hogyha jól viselkednek, lesz még ilyen. Na! Sorolom a neveket. Várok ide. Doszpot, menjem már innen. Jó, tudom, engem akartam mondani, ne fáradsz magad. De én nyertem. A leglassabb kör... ...győztese... ...Iri Nyukundus. Hát szerintem az Gyuri lesz, mert... Nem igaz. Nem igaz, Davis. Nem igaz. Igen, Gyurnában holt versenyben. Na! Szép munka, szép munka. Kérem szépen akkor ide Vukkot. Nagyon szép volt, Vuk. Tapsolják meg nyugodtan. Nem tapsolom, meg kilőtte három kollega kerekét, láttam. Csak kettő. Tényleg? Ez az is volt történje volt. Ez kizárás. Vuk kölcseje jól. Igazán nincs mit. Hossza szép. Nagyon szép volt. Vuk lesz az ettől a felettesség. Gratulálok. És százalékok vannak, csak szólok. Na, következő. László, hol van? Szép volt, Lacikám. Hogy van rajta még érni? Nem mondtad, hogy talapra esetében volt. Szuperlős András, hogy csinálni szóval előtt a találkozott. Megjött. Gyuribe. Akkor te kapcsol Gyuribe, na! Ez jó. Jó, később is soha. Szép volt, ugye? Szép, gyönyörű volt. Szép vagy Gyuribe. Lesz a... magának is külön díjazás. Na! A jetskit kihagytam, úsztam. Látszik! Szerintem, homokra futott az a szar. Na, következő Doszpot Károly. Várjuk itt szeretettel. Károly. Legalább egy 20 000 lett. Hát, a harmadik helyér? Biztos, hogy nem. Fúj!
Bunda! Szép volt amúgy, meg ügyes volt, meg ilyenek, meg... Bunda! Ja. Na, következő! Nagy Máté! Erre van Máté! Mondjuk a közökövetést! Na! Nagyon szép volt! Ügyesen csinálta! Csak így tovább! Máskor vezessen kicsit jobban, és rám feljebb is megy! Szia! Következő! Jó, nyelv a seggekbe! Peterson! Sajnos elindult. Következő hát, éleszek ismerem. Na biztos! Biztos, hogy tőle szép volt, ügyes volt, nagyon jó volt. Csak így tovább. És akkor az utolsó helyezésünk a felülről. Visszamegy? Nem. Csak Gyuri bánok akartam tartani egyszer. Hol van? Nagyon jó. Szép volt. Szép volt mindenki. Köszönjük szépen, hogy részt vettek. A meg se díjazzák. Illetve hát a leggyorsabb kör is díjaznánk. Gyuri bá. Így van. Maga futott eddig a pályarekordot. Én futottam a pályarekordot. Ez volt. Csicskák jazzkiznek. Köszönöm szépen. Beért? Ezt úgy hallottam, hogy jó az italra. Hol van? Ja, ott van, látom. Abban bárába elmehetünk Gyuri fodrászni. Gyuri bára ráfér, igen. Nem, hát köszönjük akkor, szépen élményt egyébként. Majd mindjárt intézzük a haját. Hát mi köszönjük, hogy... Hányadik lettem, én az örülök kinyitott ternyőm. Hát ezt megértem. Nekem nem nyílt ki, bassza meg. Akkor mit keresel itt? Hogy vagyok? Úgyhogy visszamásztam, mert tudok lefűni, jó? Köszönjük, köszönjük. Köszönjük szépen. Köszönjük. Neked is fújja meg a többieknek is. Na, kollégák, szép volt, jó volt. Te is nyertél valamit, gyere csak. Mit lehettem? Most jönnek a sztár vendégek, hívtunk sztár fellépőket is. Köszönöm. Na nem áll! Ugye a Dunai Fendet hívták őket, imádunk. Nem áll. Azok csicskák voltak. Na ez a legjobb. Tudom, hogy lakik neked, ha? Nem ez már taló. Istenem, fel kell gyöltözzek. Szendvicset hoztál le, testvére? Ezek a cigányok. Ez egy nagyon jó megállapítás volt, kicsit. Cimitrak Devla. Most telefonálni jön. Devla már a lelkedeted, mit csináltok, miért kellett? A következő időkben, az új közmunkaprogramunkon belül, illetve a megjavulás útjára lépve, itt Szilveszter és Latabánt, illetve itt a kedves baráti köre szeretne polgárőrként... Család, szeretne polgárőri tevékenységüket elindítani, és szeretnünk lehetőséget adni neki, úgyhogy... Én mentorálom őket, Davis. Nagyszerű. Polgárőrök lettek a csukádra. Nagyon régen volt az évekkel, de nem akarsz azon lejárt. Nem már eloszlapol. Na, ennyi volt. Viszlek tovább titeket. Csak nem mondom meg, hogy hova majd rájöttök. Köszi szépen, hogy itt voltatok, köszi szubokat, Natinak a nagy dollárokat, köszönöm szépen, jó éjszakát, legközelebb Tali, sevastok. Yo, if you don't already know, this song right here is called Tommy T. The man them are here to take over. You already know the fucking vibes. Come on now, you know what I'm saying? Don't know about me, I'm Tommy T. Man was legit at the start, but back in the ends, I'm a real OG. And I was broke for a while, had to sell some fish, I was out at sea. Then I ran into the G's, now making money moves properly. Yo, don't know about me, I'm keeping it real. Golden boy in the building, educate all of them man on drill. I was on stage and I had that still. My team's got serious members, then if they shoot, they aim to kill. On stage trying to cash out deals, then the gem man put out the macros fill. And arrive at a ting, my waist, that's casual. If two men hop out the bush, one bullet's gonna make them feel that collateral. In the back of the 125, I'ma jack your creps, I'm a real shoe vandal. And if you're in need of a ride, then your broadcast better be calling up Abdul. And if I'm